köztiszteletben álló férfi folyamatos terror alatt tartja családját. De semmit nem csináltam. Te fogsz rosszul járni. Úgy látom, nem csak Alexnak kell nevelés ebben a lakásban, hanem neked is. A férjem nem egy rossz ember, csak nagyon feszült a munkája miatt. Ne csináld ezt! Az apa indulatai megfékezhetetlenek. Hova mentek? Azonnal álljatok meg mind a ketten! Gyűlölöm, apám, gyűlölöm. Húzzál a szobádba! Egyszer még hálás leszel érte. Feltűnik egy sötét alak a múltból. Na mi a pálya, Lénácska? Jézusom, Szasza! Tartozol nekem 400 000 forinttal. Ha Szasza bántani meri Alexet, esküszöm, hogy megölöm. És fény derül egy titokra, ami végleg romba dönti a család életét. Hogy tudja meg a gyerek, hogy mivel foglalkozott az anyja? Te most komolyan szórakozol velem? Nem tudod, ki vagyok, nem fogdossál, hagyjál békét! Mi van, nem bírsz magaddal? Megint rendőröket hoztál a nyakamra? Én is kaptam az életemben egy-két pofont, mégis rendes ember lett belőlem. Én ezt nem bírom tovább. Soha nem lesz jobb. Úristen! Eltelt néhány nap. A mai napon Antal büszke lehet fiára. Alex 2 gólt lőtt a meccsen, amelyről éppen hazajöttek. Anya, megjöttünk! Sziasztok! Na, hogy ment? Ó, nagyon-nagyon jól ment, büszke vagyok az Alexra. Ma mindenki láthatta, hogy milyen is az én fiam, beleadott apait, anyait. Hát a múltkoriba is mindent Hát a múltkoriról arról inkább most egy kicsit ne beszéljünk, mert az annyira nem. Az mondjuk ilyen kritikán aluli volt, tehát azzal csak fölbosszantottam magam. Egyetlen egy mondatot szeretnék tőled hallani. Megígérem, hogy jobb leszek, a legjobb. Hát még gyakoroljuk egy kicsit, de jó lesz. Komolyan mondom, jó lesz. Na, gyertek be, vacsi. Pillanat, csak leveszem a kabátomat. Na tessék, ma mindenki gratulált Alexnak. Most mondja valaki, hogy nem jól nevelem a fiamat. Nem tehetek róla, ha néha-néha el kell, hogy járjon a kezem. Mégis mit ünneplünk ma? Hát, Alex kitűnő játékát a mai meccsen. Jaj, anya, nem áll. Ma van a házassági évfordulónk apáddal. Boldog évfordulót, egy kis ajándék neked. Most igazán megleptél. És hogy ismerkedtetek meg, mert erről még sosem beszéltetek. Tetszik a nyakkendő? Nagyon Passzolni tetszik. fog az új ingethez. Holnap föl is veszem, de most azonnal legyünk, mert én ilyen halok. Vendégeket is hívtál? Ki lehet az ilyenkor? Jó estét kívánok. Na mi a pálya, Lénácska? Jézusom, Szasza! Mi a helyzet? Nem engem vártál? Hogy van képed idejönni? Takarodj a családon közeléből. Na, azt majd én eldöntöm, hogy mit csinálok. Te pedig szépen engedelmeskedni fogsz, mint a régi szép időkben. Szia, anya! Szia, kicsi! Annyira örülök, hogy hazajöttél. Miért nem látogatottál meg? Alex, fiam. Megint semmiség volt. Látod, már haza is engedve. Alex, fiam, kísért fel anyádat. Nekem mennem kell dolgozni, ebéd körül itt vagyok. Rendben, főzök addig valami finomat. Nem úgy volt, hogy Emilia főz majd rátok? Hát de amikor odaértek, akkor apa elhajtott. Üdvözletem az úrhölgynek és az ifjú trónörökösnek. És vidd fel a csomagomat is. Mit akarsz? Van egy elintézetlen ügyünk. Mit gondoltál? Állandóan bujkálhatsz előlem? Mikor szabadulsz? Nem olyan rég szabadultam. A srácok már egy jó ideje fel akarnak jönni hozzá, hogy elintézzék. De úgy gondoltam, hogy ezt nekem személyesen kell elintézni. De mit akarsz tőlem? Nem tudod? Tartozol nekem 400 000 forinttal. Nekem nincs ennyi pénzem. Nem érdekel. Nem érdekel. Ha nem tudod összeszedni, akkor valami baja esett a gyerekednek. Szasza egy igazi nehéz fiú. Amikor leültették, csak bíztam benne, hogy... Szasza befogadta őt, de néhány év után különböző sorscsapásokkal a háta mögött Lénának onnan is menekülnie kellett. Olyan kicsi. Elosztad a lóvét? Most még csak 200 000 van benne. Te most komolyan szórakozol velem?
Többet nem tudtam szerezni. Na jó van, akkor most már tudom, hogy mit kell tenni a fiaddal. Kérlek, ne bánj szegényt, meg lesz a többi is. Olyan idiótának nézel ki, aki bántani fogja. Erre megvannak a kifinomultabb módszereim. Mi lenne, ha megtudná, hogy édesanyja mivel foglalkozott régen? Ehhez nincs jogod. Tartsd magad távol a családomtól, megszerzem a többi pénzt is. Meg kell adnia az egészet. Örüljön, hogy nem kérek még többet. Ha nem Lénáról lenne szó, durva kamatokkal kéne számolnia. Anya! Várj csak! Fel, majd hívlak, ha meg lesz a többi is. Gyere kicsi, menjünk. Ki volt ez az ember? Senki, ne törődj vele. Még 200 000 Meg kell kell várni, összeszednem amíg is. Emilia vevőt talál a többi ékszerre is. Mindeközben Sasha folyamatosan fenyegetőzik. Lénának viszont haladékra lenne szüksége. Szia, Sasha. Rosszkor hívlak? Nem tudom már megint. Mi a mai kifogás? Egy kis időre lenne szükségem. Nagyon elkényelmesedtél, kicsim. De nálam csak egy határidő van. És ha nem tartod be, baj lesz. Értetted? Esküszöm, én mindent megteszek, hogy megszerezem azt a pénzt, de egyszerűen nem kérhetek a férjemtől. Fogytál a türelmem, Léna. Az egyik barátnőm eladja az ékszereimet, de még nem sikerült mindre vevőt találnia. Nehogy eljárjon a szám, amíg te az ékszerekkel bűvészkedsz. Hogy is hívják a férjedet? Antal? Mit akarsz te tőle? Bejelentkezhetnék nála, mint a szeretőd. Mit szólnál hozzá? És vajon nem mit szólna hozzá? Sasha, kérlek, ne csináld ezt! Csak egy kis időre van még szükségem. Na majd meglátom még mennyire leszek jó fej. Addig is üdvözlöm a kölyköt. Nem rúgja rosszul a bőr. Törött lábbal nehezebb lesz. Én ezt nem bírom tovább. Miért ilyen gonosz velem? Mondtam neki, hogy megszerzem azt a pénzt. Mi jöhet még? Csak Alexnak ne essen baja. Másnap Léna férjével együtt megy az iskolába Alexért. Míg Antal a parkolóban várakozik, Léna észreveszi a fia körül ólálkodó Sasát. Ne! Hagyd őt békén! Menj innen! Szerinted meddig leszek én ilyen türelmes? Kérlek, menj el! Hagyd ki ebből a családomat! Alex! Gyere, megyünk haza. Ezentúl örökre a háta mögött tudhatja. Tessék, számold meg, ha gondolod. Nem hiszem, hogy ezt meg kéne számolnom. Bízom benned, Lénácska. Akkor most már békén vagy benne? Nem. Soha nem hiányoztam? Soha. Várj, ne akarj elmenni. Engedj ne akarj el. elmenni. Hát szálljál rám még pár percet. Hát Eresz. sokat voltunk együtt. Szálljál rám még pár Te percet. teljesen megőrültél, engedj Soha el! nem hiányoztam. Hát akkor ennyi. Lénácska nagyon fiatal volt, amikor megismerkedtünk. Az árvaház után azt se tudta, hogy mi az az igazi élet. Mindenre én tanítottam meg. Nagyon feldühített, amikor elhagyott. De most megtaláltam, és megfizetett mindenért. Stábunk szállításáról az Évisz autókölcsönző gondoskodott. Stábunk étkezéséről a Tópark étterem gondoskodott.